Okay, so I'll just mute you all. And at the end, if you have any questions, you can unmute yourself and turn on the camera, and you can ask me a question if you want to. Mindennyiótokat lenemítom, de hogyha a végén van bármi kérdésetek, akkor nyugodtan hangosítsátok fel magatokat, kapcsoljátok be a kamerát, ha szeretnétek, és kérdezzetek bátran. And if you want to turn on your cameras, you are kindly invited to do so, so I can see you and I can connect with you visually. És hogyha szeretnéd bekapcsolni a kamerádat, akkor annak nagyon örülök, mert akkor látom az arcotokat, úgyhogy ha szeretnéd, kapcsold be a kamerádat. So, actually, this is my first international Hungarian Zoom. Hát igazából ez az első nemzetközi magyar Zoom hívásom. And I'm really happy again that I'm here. So I would like to invite you to a different space today. És nagyon hálás vagyok, hogy itt lehetek, és meg szeretnélek titeket invitálni egy másik térbe. Because there is an infinite space, there is an infinite field where all possibilities exist. Egy végtelen tér, ahol végtelen lehetőségek léteznek. Why are we here? Why are we together on this Zoom today? Miért vagyunk mi itt? Miért vagyunk mindannyian itt ebben a hívásban? Why am I here? Why is Sandra here translating me? Why have we gathered today in this Zoom? Miért vagyok én itt? Miért van Sandra itt, hogy fordítson engem? És mindannyian miért vagyunk itt ebben a hívásban? Because we are all looking for something. We all know that there is something more. Mert mindannyian tudjuk, hogy valami más lehetséges, valami több lehetséges. And when I connect with you, I can feel you with my whole body. És amikor kapcsolódok veletek, akkor az egész testemmel érzékelek. But how is that possible if you are 300 or 400 kilometers away? És hogyan lehetséges ez, hogyha 3000-4000 kilométerrel távolságban vagyunk egymástól? I am from Slovenia, by the way. I am your next door neighbor. Én Szlovéniában élek, úgyhogy igazából szomszédok vagyunk. And who are we? Ki vagyunk mi? And how can we all be connected even though that we are physically separately apart? És hogyan lehet, hogy mi még mindig, hogy tudunk kapcsolódni annak ellenére is, hogy távol vagyunk egymástól? Because we are not just this body. Azért, mert mi nem csak ez a test vagyunk. This body and the atoms in the universe, according to physicists, according to science, is only 4% of everything. Azért, mert ez a fizikai test, az atomok, ez csak egy 4%-a. So where is the other 96%? Vagy hol van a maradék 96%? It's a mystery that even physicists don't know. Hogy még a tudósok se tudják ezt. Just only 1 second. Because someone said there is no... They can't hear me, or they can't hear you, I'm not sure. Valaki írta, hogy nincs hang. Engem hallotok, vagy egyikünket se halljátok? Vagy... Hallunk mindenkit. Can you hear us? Akkor
Yeah, if someone is writing, there is no... Maybe it's just for them. I think the other. I think it's Okay, not. yeah, they're That's saying fine. everything is fine. Okay, Okay. sorry, I Good. just wanted to be sure. Okay, great, Sandra. Great, thanks. So where were we? So where is the other 96%? Hol van a maradék 96%? It's a mystery that even physicists don't know. Mert tényleg még a filozófusok se tudják, But they know it exists. de tudják, hogy létezik. If it wouldn't exist, the gravity would not hold the planets together. Mert hogyha nem létezne, akkor a gravitáció nem fogná össze a Földet. And they called this mysterious matter and mysterious energy dark matter and dark energy. És ezért hívják ezeket a misztikus energiákat a sötét energiáknak. And it's not atoms, it's something else. Ez nem atom, ez valami más. And this is an infinite field of information, infinite field of energy. És ez egy végtelen energia, végtelen információ, végtelenség. And you all sense, you all have a feeling that there is something much, much, much more than what we were taught in school. És mindannyian érzékelitek és érzitek, hogy itt valami más van, mint amit az iskolában megtanítottak nekünk. And your feeling is right. És a te érzésed az helyes. And if we ask ourselves, who are we? És hogyha megkérdezzük magunkat, hogy ki vagyunk mi, We are something that animates this body, that powers this body. mi valamik vagyunk, akik igazából erőt adnak ennek a testnek. Without us, the body would be a piece of dead meat. Nélkülünk a testünk csak egy halott hús lenne. And if you want an experience of who are we, who are you, so we won't just speak in theory. Hogyha meg szeretnéd érzékelni, hogy ki vagy te, ki vagyunk mi, Would you do an interesting exercise with me? hajlandó lennél csinálni egy érdekes gyakorlatot velem. Would you? Yeah? No? Szeretnétek? Yes. Okay, let's do it. So I would ask you all just to sit comfortably and close your eyes. Megkérlem mindannyiatokat, hogy kényelmesen üljetek, és csukjátok be a szemeteket. Okay, and make one deep, slow breath in. És vegyél egy lassú, mély lélegzetet. And slow breath out. És szép lassan fújt ki. And once again in. És még egyszer szívd be. And out. És fújt ki. And now expand yourself 1 meter from your body. És most 1 méter távolságba tágulj ki a testettől. And just sense how it is. Sense this space. És csak érzékeld, milyen ez a tér. Maybe you can look yourself, you look your body from a 1 meter distance.
lehetséges, hogy 1 méter távolságból rá tudsz nézni a testedre. Just see and feel how it is. Csak nézed és érzékeld, hogy ez milyen. Now become even bigger and expand yourself to the size of the room you are in. És most még tágulj tovább, olyan nagyságúvá, mint a szoba, amiben vagy, In all directions. minden irányba. Become the room itself. Te válj a szobává. And just sense how it is in that space, how it is when you are that big. Csak érzékeld, milyen ez a tér, milyen, amikor ilyen nagy vagy. And now expand yourself to the size of the whole of Hungary. És most tágulj akkorára, mint egész Magyarország. Through all the lakes, Az összes tavak, through all the fields, through all the cities. az összes városok. And just become aware of this big space that you are expanded in. Csak legyél éber erre a hatalmas térre, amibe te beletágultál. Now expand yourself to the size of the whole earth. Most még tágulj tovább, az And egész sense, okay. földnagyságú, az egész földet érzékeld. And just notice how it is in this enormous space of the whole earth. És csak érzékeld ezt a hatalmas teret, a föld terét. And now expand yourself to the size of the whole universe. És most tágulj még tovább, olyan méretűvé, mint az egész univerzum. This is an enormous space of galaxies and clusters of galaxies. It's a really big space. Ez egy hatalmas nagy tér, galaxisok, ez egy hatalmas nagy tér, amiben vagyunk most. Just sense this expansive big space. Csak érzékeld ezt a hatalmasságot, terességet. And now, what you will do, you will expand yourself even more. És mi az, amit most csinálsz? Most még jobban tágulj. Tágulj még tovább. You will expand yourself to infinity. A végtelenségbe. That means you will expand yourself on and on, faster and faster. Ami azt jelenti, hogy csak tovább tágulsz, gyorsabban és gyorsabban. And expand not only through the material space, but only through all the other dimensions and all the non-material spaces that exist. Nem csak a materiális, hanem minden más dimenziókon keresztül tágulj bele mindenbe. And sense how it is to be that infinite, ever-expanding space. És érzékeld, hogy milyen ez a végtelen tér. And one deep breath in.
Vegyél egy mély lélegzetet, and out. és fújt ki. Now slowly become aware of your body again. Szép lassan legyél éber testedre újra, And slowly open your eyes. és szép lassan nyisd ki a szemeidet. How are you? Hogy vagytok? Better or worse than before? Jobban vagy rosszabbul, mint korábban? Better. More light probably. Hogy jobban, könnyedebben érzitek magatokat. Different. Okay. Better. You say better in the comments. Igen, hogy írták a kommentbe, hogy jobban. And if we ask ourselves again, who are we? És hogyha most újra megkérdezed magadtól, hogy kik vagyunk mi, You have just experienced it. most csak megérzékelted, átélted, hogy mik vagyunk mi. Infinite being or infinite energy. Végtelen lények, végtelen energiák. And your body is just a vehicle you drive. És a te tested csak egy vehicle, az nem tudom mi, amit vezetsz. You were never born and you never die. Soha nem születtél meg, és soha nem fogsz meghalni. Köszi, jármű. So you're infinite. Te végtelen vagy. And from that infinite space that you are, you can create your life in a totally different way that you have created it until now. És ebből a végtelen térből te megteremted azt az életed, amire vágysz. And it's very different from what we have been taught in school and in our society. Ez igazán különbözik attól, amit mi megtanultunk az iskolákban, vagy amit mondtak nekünk. But all different, I would say, traditions and different religion have some sense of, some concept of what I'm talking about. De mindegyik különböző nemzet, vagy kultúra, vallásnak van valami nézőpontja ezekről, arról, amiről beszélünk. But they were not maybe able to explain it in a very simple way. De talán nem tudták egy nagyon egyszerű módon ezt elmondani. And today I'm trying to explain it to you in a simple way, and I'm going to show you how to get to this place of yourself. És ma megpróbálom egy nagyon egyszerű módon ezt megmutatni nektek, hogy hogyan tudtok eljutni erre, magatokkal eljutni erre a pontra, vagy erre a helyre. And when you know how to get into this space, there are certain techniques. És amikor tudod, hogy tudsz eljutni ebbe a térbe, amikor vannak módszerek erre, technikák, you free yourself from the limits of this reality. akkor felszabadítod magadat ennek a valóságnak a limitációja alól, korlátozásai alól. You open your heart center, which is a center of oneness.
Mert te kinyitod a szívednél, and you stop dividing the world into good and bad, right or wrong, up and down, left, I mean better or worse. és te befejezed külön választani a világot, a jó, a rossz, a helyes, helytelen, jobb-bal, lent-fönt dolgoktól. And from that space of oneness, that I am committed to helping helping you to achieve it. És ebből a térből, vagy innen, amikor ezt így meglátod, akkor segít abban, hogy elérd azt, Your life will be much more light, much more joyous, much more fun, and you will be able to create it in the way that you want. a te életed az sokkal könnyedebb lesz, örömtelibb lesz, el fogod érni, ahogy te azt szeretnéd, amit te szeretnél, And you will not be disturbed so much by your emotions anymore. nem leszel megzavarva annyira az érzelmeitől, nem leszel annyira befolyásolva az érzelmeitől. And if you noticed, when we did this exercise of expanding into infinity, És amikor észrevetted, hogy csináltuk mi ezt a gyakorlatot, hogy beletágultunk a végtelen lényünkbe, if you felt maybe some pain in your body or some tension in the chest, some anxiety, it evaporated or it almost vanished and you became more light. és érzékelhettél valami intenzitást a mellkasodnál, és érzékelted azt, hogy sokkal könnyedebb lettél. And I believe that we are all looking for that. És én hiszek abban, hogy mindannyian erre vágyunk, ezt keressük. And this is who we truly are. És ez a mi valójában vagyunk. Akik mi valójában vagyunk. And when we find ourselves, we open our heart, we find home. És amikor megtaláljuk saját magunkat, amikor kinyitjuk a szívünket, akkor hazaérkezünk. And it's a really beautiful thing to be sharing among other people. És ez igazán csodálatos dolog megosztani más emberekkel. There are many techniques who can bring you to that. Nagyon sok technika van, ami elhozhat erre a térre. And it's like different paths to the same destination. Különböző utak ugyanarra a helyre. You may have heard of meditation, you may have heard of hypnosis, you may have heard of prayer, you may have heard of different techniques. Hallhatták különböző technikákról, meditációról, hipnózisról, különböző módszerekről, amik igazából ugyanerre a helyre szeretnék téged elhozni. And there is no technique that is right or wrong. It just maybe some techniques are more appropriate to the stage of life that you are in. És nincs olyan technika, ami jó vagy rossz. Csak vannak különböző technikák, amik még nézd meg, hogy mi az, ami neked működik. And everything in your life is happening for you, and it is leading you to the destination to find yourself. És az életben minden érted történik, és eljuttat téged arra a helyre, ahova tartasz. And what you Hungarian people have experienced in the past are real horrors during the Second World War.
Minden, amit ti magyar emberek átéltetek a második világháborúban, az igazán horror. And even though the people that have experienced that are already passed away, Még akkor is, hogyha azok az emberek, akik már eltávoztak, akik átélték ezt, through the generational transfer, you are still holding this pain, some of you, in your heart. generációkon keresztül mi mindig néhányan a szívünkben hordozzuk ezeket. And before we can reach the destination of our true self, we have to clean this up. És ahhoz, hogy eljussunk saját magunkhoz, ahhoz ki kell ezeket a dolgokat törölni. But the destination is possible, and we are all heading that way. És ez mind lehetséges, és mi erre tartunk. Mi mindannyian erre tartunk. Because lightness and joy, and especially peace in your heart, is your natural state. Mert a könnyedség és az öröm, ez a mi természetes állapotunk. And there is one technique I'm going to be teaching in Hungary at the end of this month. És, itt van egy technika, amit én tanítok Magyarországon a hónap végén. In a class in near Budapest, in Budapest actually. Ez a kurzus, hogy közel lesz Budapesthez, de nem, ez Budapesten lesz. And it's called Access Bars. És ezt Access Barsnak hívják. I don't know if you have heard of this technique. Nem tudom, hogy hallottatok-e már erről a technikáról korábban. This is a technique of 32 points on the head. Ez egy technika, ami 32 pont a fejen. Which brings you into a different state of being almost after 15 minutes you come into that state. Ami 15 perc után elvisz téged egy másik állapotba. And on the material level, which is only, as we said, 4%, we can see this as theta brain state, brain waves. És ez olyan, mint a téta agyhullámok. These are really slow brain waves when we are relaxed. Nagyon lassú agyhullámok, amikor pihenünk, mint amikor pihenünk. And access bars is one of the techniques, one of the path to that destination I was talking about before. És az Access Bars az egyik út szakasza annak, hogy eljussunk arra a helyre, amiről korábban beszéltem. That can bring you closer and closer and closer to your true self. Ami egyre közelebb és közelebb hozhat téged az igazi élethez. And this is one of the techniques I have stumbled upon in my life that had really powerful effect on me. És ez az a technika, ami igazán hatásos változást hozott az életembe. It is not the only technique I practice, but it is a really significant part of my life. Ez nem az egyetlen módszer, amit én használok, de ez igazán nagy jelentősége van az életemnek ebben. And this technique has a really powerful effect on the body. It relaxes the whole body and brings it to a totally different state of being. És ez a testre nagyon jó hatással van, egy teljesen más
térbe It visz minket. eliminates the electrical charge from our polarizing thoughts and our emotions, our painful emotions. Megsemmisíti a fájdalmas érzelmeket és gondolatokat, And what people report after the class and after they have experienced this technique is okay. És az emberek, amit visszajeleznek a kurzus, vagy tényleg egy kezelés után, Is they feel more light, they feel less stress, they feel less anxiety, and they feel less physical pain. hogy azt érzékelik, hogy sokkal könnyedebben érzik magukat, kevesebb fájdalmuk van, kevesebb, nem stresszesek annyira, vagy egyáltalán nem stresszesek. And why is that? És miért van ez? Because it brings us closer to what we were talking about before. Mert ez közelebb hoz ahhoz, amiről korábban beszéltünk. Closer to awareness of your true self. Közelebb hoz az éberséghez, aki te valójában vagy. Hogy te milyen vagy valójában. And it is not a coincidence that you are here now and that you found me. És ez nem egy véletlen, hogy te most itt vagy, és megtaláltál engem. Because I was looking for you also. Mert én is kerestelek titeket. Because together we can free ourselves. Mert közösen fel tudjuk magunkat szabadítani. And I believe that's why we are here, and that's why I'm coming to Hungary in 3 weeks. És én hiszek abban, hogy ezért vagyok most itt, és ezért jövök Budapestre is, Magyarországra, Budapestre is. And now just something came into my mind. I was in Prague last week. És csak valami jött a fejembe, hogy múlt héten Prágában voltam. And there was a seminar of the gentleman called Greg Braden. Greg Braden szemináriuma volt. I don't know if you know him, he's an American. Nem tudom, hogy ismeritek őt, ő egy amerikai úriember. He's a really nice guy and a real influence on me. Ő egy nagyon kedves úriember, és igazán hatása van rám. And I was fortunate enough that he invited me on stage. És aztán ő felhívott engem a színpadra. And we exchanged some words, and I'm really grateful for that meeting. És aztán mi váltottunk pár szót, és én igazán hálás vagyok ezért a találkozásért. And he teaches, he has the same purpose than me, and he teaches similar stuff, and he's a real inspiration to me. Ő hasonlóan oktat módszereket, és hogy nagyon inspiráló a számomra. So our common goal and what we are all looking for is to free ourselves from the limits of this reality. És mindannyiunk célja az, hogy megtaláljuk, hogy tudjuk ennek a valóságnak a limitációját megszüntetni. And we all feel that there is something more and that this is possible. És mi mindannyian tudjuk, hogy valami más van, ami lehetséges. We know it in our hearts. Mi tudjuk ezt a szívünkből. And now there is the science and the techniques and different approaches that can bring us closer and closer and closer to that. És ez az, ami egyre közelebb és közelebb hoz minket. And access bars, 32 points or the has, it's one of the very interesting and very effective ways to do that.
És az access bars, a 32 pont a fejünkön, az egyik, amelyik igazán különösen hozzájárul ehhez. And when we are in that space of infinity, És amikor benne vagyunk ebben a végtelen térben, everything changes minden megváltozik. because we can access the secrets of the universe. Mert hozzáférhetünk a univerzumnak a szikretéhez. We can access the secrets of the universe, and we can access the Ez az. field of infinite information. Hozzáférhetünk a végtelen információhoz. We can call this the quantum field, we can call this God, we can call this scalar waves, we can call this zero point energy, dark energy, or black energy. Mi hívhatjuk ezt Istennek, sötét energiának, meg minden, amit felsorolt. We can call it whatever we want to. It has Bárminek many hívhatjuk, names. aminek mi ezt szeretnénk hívni. We can call it whatever technique we want. It has many names. Hívhatjuk bármilyen, aminek szeretnénk, nagyon sok különböző neve van. It has a face of me, it has a face of Sandra, it has a face of Eva, it has a face of Clara, it has a face of everybody that is. Van egy arca, mint Szandrának, Klárának, Évának. Because it is all the same energy. Mert ez mind ugyanaz az energia. And when we can access it, És amikor hozzáférhetünk, we have access to all the information in the universe. akkor mi hozzáférünk az összes információról az univerzumban. And we work not with our brain, but with infinite potential that you experience in the exercise in the beginning. És mi nem az agyunkkal dolgozunk, hanem ugyanúgy, mint amit a gyakorlatban csináltunk a Zoom elején. And access bars is the technique És access bars, ez egy technika, that will get you closer and closer to that. ami egyre közelebb és közelebb hoz téged ehhez. What else? Mi van még itt? Sandra, do you have maybe some question for me? Maybe give me some hint. Yeah. Can you talk about what access bars give to you? What access bars gave to me? Yes. Én csak megkérdeztem, hogy mesélne arról, hogy mit adott neki az access bars. So for me, access bars, when I first received, when I was on my first access bars workshop, Amikor legelőször voltam access bars tanfolyamon, I experienced something magical. akkor érzékeltem valami igazán varázslatosat. It's difficult to describe in words. Ezt nehéz elmondani, szavakba foglalni ezt. Information was just flowing to me. Csak különböző információk jöttek. It's like the whole universe would run through me. Mint hogy az egész univerzum keresztül ment rajtam. And some different channel opened up for me. És csak különböző csatornák nyíltak meg. And my life turned around. És az életem megváltozott. Before that, I was a businessman. Korábban én egy bizniszember voltam. And after that, I decided I want to help people to get closer to themselves. És ezután én eldöntöttem, hogy szeretnék segíteni az embereknek. Igen.
Yes. So it is really difficult to describe in words, but I already described it through the course of this Zoom. Igen, hogy nagyon nehéz ezt szavakba foglalnom, de igazából a Zoomon keresztül, a gyakorlaton keresztül tudom ezt így átadni. And the Access Bars course, if you will allow me to invite you to the Access Bars workshop, which will be a whole day on the, let me check the date, 26th of November. Just one second. Yeah, és hogyha hogy engedett, hogy meginvitáljalak téged az Access Bars tanfolyamra, ami november 26-án lesz. It will be held in Budapesten. And it will last from 9:30 to 5:30. És ez 9 óra 30-kor fog kezdődni, 5 óra 30-ig. And you will learn some practical tools that you can use every day. És te fogsz gyakorlati dolgokat tanulni. And you will learn the technique of 32 points on the head, with which you can grow and you become a practitioner. Na, hogy te szóbeli eszközöket fogsz, és gyakorlatilag pedig a 32 pontot is megtanulod, és ezután te kezelővé válsz. And what for me personally is the most important part, you can visit every week Access Bars exchanges. És számomra egy nagyon fontos része, hogy ezután különböző Access klubokat látogathatsz, csere délutánokat. And with each session every week, és minden héten ezekkel a kezelésekkel you reach deeper and deeper dimensions of your infinite being. mélyebb és mélyebb mész a te végtelen lényedbe. And with deeper dimensions, you become more light, more joyous, and more yourself. És ezzel te sokkal könnyedebb, sokkal örömtelibb, és sokkal önmagad leszel. And you are kindly invited to join us. Sandra will be translating, I will be teaching the class. És mi invitálunk erre, hogy tarts velünk. Én fogom tartani ezt a tanfolyamot, és Sandra fogja tolmácsolni. But only if you want to change your life. De csak akkor, ha meg szeretnéd változtatni az életedet. If you don't want to, it can be dangerous. Hogyha nem szeretnéd, akkor ez veszélyes is lehet. I'm just joking. Én csak viccelek. It can be a real transformation for you. Ez egy igazi változás lehet számodra. But I let you decide. Nem meg. Feel it from your heart and see if this is the thing that you have been looking for. Én megengedésben vagyok azzal, hogy te döntsél, hogy ez az-e, amit te keresel. And I will be posting a link now in the chat, and you will also get it on email. Ide fogom posztolni a linket a chatbe, és majd megkapjátok e-mailben is. Where you can sign up if you want to. Hogyha szeretnél regisztrálni, akkor itt megteheted. Now I'm open for questions if you have some questions. Hogyha van bármi kérdésetek, akkor kérdezzetek. You can turn on your microphone or you can write in the chat. Bekapcsoltad a mikrofonodat, és ott is kérdezhetsz, vagy írhatsz is a chatbe, hogyha szeretnéd. Én azt szeretném megkérdezni, hogy amikor arról beszéltetek, hogy ez az energia, ez honnét jön, meg hívhatjuk ennek, meg annak, akkor két dolgot hallottam, hogy hívhatjuk Istennek, meg hívhatjuk sötét energiának. Ez a kettő így hogy fér össze?
Can you, before when we, fordítom, bocsánat, before when you was talking about the energies can come from, you know, we can call for God or dark energy, and she's asking, and you was saying more things as well, and she's asking how God and dark energy can come together. It's all one energy, that's what I wanted to say, with many names. Azt szerettem volna ezzel mondani, hogy ez mind egy energia, csak különböző neveken. And I didn't mean dark energy as something bad. It's just something that physicists are naming the energy that they don't know what it is. A sötét energiát én nem valami rossznak mondom itt, hanem igazából aminek beállítják, de én nem teszem jóvá vagy rosszá ezt. But what we are experiencing with these different names of the same energy, those names are just concepts. De amit mi érzékelünk ezekkel a különböző nevekkel, de igazából ugyanarról az energia, ez csak egy koncepció. And what I invite you to do and what access bars do is it brings you beyond these concepts, beyond right and wrong, left and right. És mi az, amire invitállak téged, és az egész Access Bars invitál téged, hogy túl legyél ezeken, és hogy túl legyél ezen, és hogy a helyes helytelenen. It's a different way of functioning. It's functioning from much bigger you and much more power. Ez egy teljesen más helyről dolgozik, sokkal nagyobb térből. That is something not everybody wants you to know. És ez a valami, amiről nem mindenki szeretne úgymond tudomást venni. And when you practice with weekly barks exchanges or weekly or daily, maybe some other techniques that you practice, És amikor te ezt használod, mész csere délutánokra, vagy másik technikákat, hogy amikor te ezeket használod, I say it's a matter of habit. Én azt mondom, hogy ez egy habittá válik a te életedbe. And through time, you become this infinite, powerful space. És idővel ezzel a végtelen térré válsz. Which is beyond all names, all concepts. Sorry, just can you translate? Can you just say one more time? Sorry. It is beyond, and this space is beyond all names and all concepts. És ez minden koncepción és néven túl van. And if you cannot understand logically what I am talking about, és hogyha logikával nem érted azt, hogy én miről beszélek, you can feel it in your heart. te érezheted a szíveddel. And the heart is the key. És a te szíved az, ami. And our hearts have been shut down and blocked through the fear that is constantly in our society. És a szívünk az, ami bezárt a félelemtől, ami folyamatosan itt jelen van. But when we are working through oneness, through infinite space, through heart, there is no fear. De amikor nincsen félelem, amikor a szívünkben there is no vagyunk. concept of right and wrong, good or bad. Nincs helyes, helytelen, jó és rossz. It's just infinite ease and joy. Ez csak egy végtelen öröm. And this is who you really are. És ez, aki te valójában vagy. Eva, no, it was Bali Evi. I hope I answered your question. It was, yeah. Remélem, én válaszoltam a kérdésedre.
Igen, köszönöm szépen. Ez nagyon tetszik. És még azt szeretném kérdezni, vagy mondani, vagy nem tudom, hogy kérni, hogy mondaná el nekünk valami jó kérdést, ami megnyit valami olyasmit, amire most indítja a szíve. Yes, thank you so much. I really liked it what you said, and I just would like to ask if you can give us some question here with this topic, what is open more our heart. I could give you the exercise, but I'm afraid we do not have enough time. Adnék egy gyakorlatot nektek, de sajnos nincs rá elég időnk már. So the question, you want the question. So what you can De do hogy te is you can szeretnél egy ask, kérdést, te kérdezheted, hogy? and what I ask myself every day, Hogy mi az, amit én minden nap kérdezek magamtól? Hogy kérdezek? what are the infinite possibilities for today and for my whole life? Mi a végtelen lehetőségek ma, és az egész életemben? Mik a végtelen lehetőségek? But do not stay in your head. De ne maradj a fejedben. You can ask a question and stay in your head, Te föltehetsz egy kérdést, és maradhatsz a fejedben, or you can ask a question from your heart, vagy feltehetsz egy kérdést a szívedből, which is many thousand times more powerful. ami sok tízszerrel erőteljesebb. Because the heart is the gateway to infinity. Mert a szív az, ami a kapuja a végtelenségnek. And you can put your hands on your heart every morning, Rárakhatod a kezedet a szívedre minden egyes reggel, and just close your eyes and breathe through the heart only 5 minutes. és csukd be a szemeidet, és csak lélegezz szíveden keresztül. And in that state, you can ask the question or many questions. És így ebben a pillanatban te kérdezhetsz bármilyen kérdést, ezt a kérdést, vagy bármelyiket. For example, what is the infinite possibility for me becoming light and full of joy? Mi az a végtelen lehetőség, és könnyedség, amivel válhatok, és mi az a végtelen... Sorry, can you repeat, please? So what are the infinite possibilities for me to become full of light and full of joy? Mi az a végtelen lehetőség, amivel én könnyedebbé és örömtelibbé válhatok? Or you can ask any other question. You can ask, Vagy bármilyen kérdést feltehetsz. You can ask, what would it take for me to, make that business? Mi kellene ahhoz, hogy megcsináljam azt az üzletet? What would it take for me to solve this problem? Mi kellene ahhoz, hogy megoldjam ezt a problémát? The question is important. A kérdés az fontos, but the energy is even more important. de az energia az még fontosabb. The feeling from where we are asking from. Az érzés, hogy honnan kérdezzük ezeket. The heart has few thousand times more powerful electromagnetic field than the brain. A szívnek néhány ezer Yes, few thousand times more power. Sokkal erőteljesebb, mint az agynak. So, and access bars bring you closer to that. És az access bars közelebb hoz téged ehhez. Different state of your body. Egy különböző helyre a testednél. Which at this moment in time, for a lot of people, it's very nervous and very
like anxious. Mert hogy most nagyon sokan nagyon idegesek, és ebben segíthet. Great. Köszönöm. Esetleg azt a mondatot lehetne újra, amiben egy kicsit megakadtál, hogy a szívnek az elektromágnesessége nagyobb, vagy nem tudom, hogy mit szeretett volna kifejezni. Can you repeat that sentence, what you were saying about the heart electromagnetic, because I couldn't translate properly? Okay. The heart has 5,000 times stronger electromagnetic field than the brain. Oké, a szívnek 5000? 5000-rel... Okay, I think I will write down this sentence. It says, so the heart is 5,000 times more powerful electromagnetically than the brain. Elektromágnesikailag sokkal erőteljesebb a szív, mint az agy. Okay, so let's take one more question and then we will slowly finish. Vegyünk még egy kérdést, és akkor mi Maybe végzünk. one from the chat, Sandra? Yes. Maybe you pick one. Is there anything... is anything what we're saying is healing technique? Which one Access Bar saying that is a healing technique? So in a normal sense of the word, yes, we could say it's a healing technique. Igen, mi mondhatjuk azt, hogy ez egy gyógyító technika. It heals you from unconsciousness. Ez meggyógyít téged You from unconsciousness. Na. Bocsánat, nekem lejárt, azt hiszem. Tudatalattitól. Yeah, so and when you come closer to consciousness or closer to that space that you experienced it. It's not only intellectual, we experienced it. Amikor te közelebb jössz a tudatossághoz, és mindenhez, amit ezzel érzékelsz, you change the frequency of functioning in your life. Akkor te megváltoztatod azt, hogy hogyan funkcionálsz az életedben. And when you do that, everything changes automatically. És amikor te ezt csinálod, akkor minden automatikusan megváltozik. Because it's a different frequency. Mert ez egy másik állapot. You upgrade your body or your vehicle. Te emeled a te testedet. From like a very small car to a Porsche or Ferrari. Egy szegényes autótól egy Ferrari. It's totally different. Ez teljesen különböző. Okay. Okay. I really enjoyed this conversation. Én nagyon élveztem ezt a beszélgetést. And I really could feel you, and it was very easy and natural for me to talk to you. Igazán érzékelek titeket, és nagyon természetes volt veletek, és könnyű volt veletek itt lenni. And I am really thankful that I could be here with you today. És nagyon köszönöm, hálás vagyok, hogy itt láttam veletek. And I'm thankful to Sandra for translating and hosting me in Budapest when we have the class. És nagyon köszönöm, hogy Sandra fordított, és hogy hoztol engem Budapesten. And I wish you all the best. És kívánom nektek a legjobbakat. And I tell you one thing for the end. És én mondok nektek még egy dolgot itt a végére.
Your life will never be the same again after you heard what information I gave you today. És a te életed nem lesz még egyszer ugyanolyan, mint korábban volt, azután, amit én elmondtam úgy nektek. Even if we never see each other again. Még akkor is, hogyha nem fogjuk többet egymást látni. And I know we are all headed to the direction we were talking about. És mi ezt mindannyian tudjuk ezt. And I wish you all the best. I believe in you, and I say one thing: follow your lightness and follow your heart. Kövesd, ami könnyed számodra, és kövesd a szívedet. Your heart has all the answers. A te szívednek megvan tartom az összes választ. Just trust it. Csak bízz benne. Thank you very much. Köszönöm szépen. Have a wonderful evening. Bye. Legyen fantasztikus éjszakátok, estétek. Sziasztok! Szia. Sziasztok. Hello!